Na Istenem, ezt nem lehet. Várjál. Na. Na, jól van. Közzek még, nem is kis. Tak ja cię nie chyba. Nie, to opowiadaj. Várj csak, emel pisilni. Igen, drágám. Mit akartok hallani? Mit kérdeztek? Semmit? Nincs benne újat? Tikkel a szemem. Igen. Mit kívánok a Zsuzsinak? Elkacsad ki? Ha hónap figyelj, el akartunk menni biciklizni, anyádék nem akarnak jönni? Hát boldog születésnapot. Isten éltesse még nagyon sokáig. És bort, búzát, békességet. Sokat szeretkezzen a férjével. Hogy boldog legyen. Boldog szénapot. Igen. Meg hogy éljen sokáig. És a sok pénze legyen. Én szerintem csak azt ne csinálja, amihez nincs kedve. Tehát, hogy ha van bakancslista, akkor legfőbb ide, hogy elkezdje. Hát én, ha már ne hívjon át egy deci borra, legalább 2-re hívjon át. Rossz mondod ki a sóbora? Akkor jobb sóbort. Menjen el nyugdíjba. Akkor ebben arra céloztál, hogy már öreg? Igen. Ne veszekedjen. Nem volt. Hát nagyon nehéz kiválasztani. Maga a Zsuzsa egy vicces dolog. Gavikák lett volna olvasni azokat a kérdéseket előtte. Ugye basszus, nem készültünk fel rá. Taky jazykových máme samozrejme viac, ale všetko je taký milé, vtipne sa na tom zasmejeme. Napríklad? Zvratný zámena, to je jedno. Ale z tých si robí srandu aj Dodi. Zsuzsi mama egyszer bejugott. Mikor? Egyszer bejugott. Mikor? Sok van, amikor olyan kicsit szőke, és nem érti meg a dolgokat, amit már a parti megértett, és ő nem érti meg, de most így egyet így. Nem jó, de az ember oda kerül, úgyhogy jónak nem jó. Mert már 60, akkor már hazafelé, és akkor már 60-70, és már mindjárt ott van az át. De ugye nem kell megélni, mert én, öreganyánk 97 éves volt, hogy mikor meghalt a nagymama, a Hozman nagymama, hát remélem, hogy a 95-öt elérem. Nem jó 60-nak lenni. Szerintem jó. Szerintem jó. Nem jó 60-nak lenni. Hát 60-nak még jó lenni, de én 64 vagyok, annak már nem igényel. Az nem nagyon jó 60-nak lenni. Jobb volna, csak a 50 volna. Ki mondta, hogy jó? Mert nem csak a 20 éveseké a világ. Nem jó. Hát, de jó, hát. Az tök jó, Dominik. Tudod, hogy miért? Nem tudod, nem akarom kimondani. Na mondd! Átsúgom, igen. Attól, hogy meghalunk. Hogy beszélt? Hoztam haza Dél-Afrikából, Kalahari sivatagból homokot, és meg különböző kavicsokat, és féltve őzgettem őket, és ő szerintem egyszer így takarított ott nálam a konyhában, és kidobta őket. Talán ezzel legjobban. De már nem haragszom. Hogy az az igazság, hogy nem lakunk együtt. Így nagyon jól meg vagyunk, mert nem találkozunk olyan gyakran. Te mondd, azt ilyenét bassza fel. Hát inkább neki az erénye, hogy nem piszkál úgy valakit. Nem, olyan kedves volt, de voltak neki tanácsai, de nem fogadtam meg. Én másképp akartam. Hogy elvitt engem futni, amikor én nem akartam menni. Engem elvitt akkor, amikor én akartam futni. Jó, de nem baszta fel az agyad, a tenyémet igen.
Enyémet nem nagyon. De téged mivel? Nem kaptam mérlegőt. Mikor? Amikor futottam. Na most azért meg fog sértődni a mama. Oké, értettem, akkor hasonló. Mi? Mindegy. Mit? Mondd meg még egyszer. Mi? Én nem tudom, akár reggeli tával, vagy kávéval. Nekem meg legnagyobb örömet akkor okoz, mikor megmondja, hogy mit eszünk. Kirántott húst eszünk, meg krumplit, uborkát. Ez legnagyobb öröm számomra. Rakott krumpli. Utoljára káposztás rétessel. És túros rétessel. Káposztás rétes, Túros egy rétes. Káposztás. Túros. Azt, hogy kedves, meg hogy... Kedves. Hogy reggeli teára hív, meg kávéra. Hát még annyira nem tudom, hogy mit nem szeretek benne. Úgyhogy mert még annyit nem voltam vele, mert lehet, hogyha többet lennék, akkor már meg tudnám mondani, hogy mit nem. Különben a Zsuzsa nagyon ügyes, kitűnően főz, és hát szereti a fiamot, és nekem ez a fontos. Talán a túlérzékenységét. Túl mindent a szívére vesz, szerintem. Máme ju rádi veľmi. Možno Jožo nemám rád na Zuzka. Apa. Állandóan kérdez. Sokat kérdez. Nagyon sokat kérdez. Édes aranyos kis csimbók. Ugye? Kis bógánc. Zsuzsában? Azt, hogy nem érti a viccet néha. Hát sokat kiabált. No je toho asi viac, no nemám na nej rád, keď... Chodí tak, jak chodí, a teraz v školke, neviem si myslieť, že je učiteľka, alebo nejak pri tom, však, neviem, alebo teraz, ešte by som mohol rozprávať akože veľmi dlho, ale asi... Bude keď, alebo keď... Ja mám radi všetky a roztaký, tak šofer bude takto, že si myslí, že je to dobré a pritom policajti na ňu mávajú a ona si ide a Milo zaspadla. A už asi to je všetko. Pallér. A Józsit! A pallér, az nagyon jó. Na, látom, már röhögni fogunk ezen. Ott nyír le még azt a... Az nem jó, ott még lejjebb kellene nyírni. Ja. Ja. Azt meghallja, szegény így össze fog menni. Milyen munka? Hát lehet, hogy róttánc talán, nem tudom. Eddig sem csinált semmit, csak molesztálta a gyerekeket. Sok rétást fog még húzni. Biztos. Nem megy össze, milyen vásár. Csallóközi Nem. vásár. Csiliszközi Hát piacra. te is bemehetnél a bukliddal, vagy mit van. Kalácsod van, nagyon finom kalácsot, nem kóstoltál? Ja, itt van. Ez... Zoomozzál rá, légy szíves. Van. Ilyen. Kakaós, hát mondjuk ez olyan vegyes, mert van benne puding, meg kakaó. Engem fog vigasztalni. Hamos főz, és a aput irányítja, mint eddig. Még nincs nyugdíjban, még nem ment a biztos. Szerintem fogja élvezni az életet. Olvasni fog biztosan, unokákat biztos 100% fogja maximális. Ez nem arról szólt, hogy ilyen halálkomolyan válaszoljál, ez hülyeségről szól, te jaj, hogy... Otvori si súkromnú škôlku doma. A budeš zarábať na dieťu. Azt mondják, hogy mindig a legfiatalabb. És az nem született meg. A Dodié.
Én. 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 Mi. Én. Mi. Én. Mi. Én. Mi. Én. Te, meg én. Én. Te, akkor te, én. Jó? Én. Ő még nincs, nem született meg. Zsófi? Én szerintem... Tudod, hogy a Zsófék. Amíg kis esély van a Leóra, még a Leóra van egy esély. Mi? Leóra van esély, hogy ő legyen. Dodi? To budúce. A Dodika. Jól mondtam? Dodi. Beto. Ja, óvodába? Azt nem tudjuk. Nem a óvodába. Ja, azt te vagy. Dodi. Nem? Szerintem is. Na, persze, te vagy a sztár. Anya mesélte, hogy a Dodi volt a kis kedvenc. Hát a Dodi. Egyértelmű. 100%-osan. Hát Dodi. Dodi. Máté. Máté. Tudod ki a Zsuzsának a gyereke? Gabi és a Dodi. Ez a Dodi. Tudja, hogy a Gabi. Azt mondják, hogy én voltam állítólag. De nem hiszem, hogy én voltam, vagy én vagyok. Szerintem mindkettő. Hát megint kocsmában van, tudod? Ki jár neki? Miért iszik annyit? Hát miért iszik annyit ez a nő? Hát te. Hát nem is tudjuk, hogy mit szeret, bort, pálinkát, Mindent, sört. mindent szeret, mindent. Mindent szeretem. Én is most megittam 3 falat, Látom! de magamét. Az, hogy szereti a viszkit, az egy dolog, de ezt egyik ember ezt És szereti. miért kell elárulni, hogy szereti a viszkit? Miért ne inna? Hazajön munkából, 30 gyerek után minden nap, én is innák. Miért? Nagyon jól teszi, így jön. Pálinkát? Hát, mert öreg akar lenni. Mesteren alszik. Dosť sa mi páčila, keď som bol taký 12-ročný a ona bola už možno pár ročkov staršia. Ale nielen mne, ona sa páčila tak na ulici, alebo v ulici každému. Mit szokott mondani? Azt meg. Bazd meg! Az, hogy asszus. Basszus. Te nem! És a Józsival is szok így káromkodni? Meg Józsi azt szokja mondani, hogy aszki. Baszki. Az, hogy amit egy hörcsög mindent raktároz, szerintem. Hát gondolom, azt nem szereti, mikor elcsavarog. Akkor to povedať. Amikor a Jossi kérdez tőle valamit, és a Misi bácsi válaszol, olyan hangosan kérdezi. Meg így kiabál rá. Bol tam nejaký Fodor Bondy, tuším, sa mi zdá. A neviem, Gali asi nebol, on len chcel. Egyet tudok. Én nem. Barnus bácsi. Én nem figyeltem annyira, de valami Satya nevű volt valami. És akkor sok lett volna a Fodor, aztán azért abba hagyta inkább, mert annyi Fodor nem kell a faluba. Volt az alapiskolás korában a Gáj-Gáj, én most már nem tudom a nevét, de Zsuzsi tudja, Gáj-Gáj alapiskolában. Gáj-Gáj, úgy hívta, az nem az csak olyan barátság volt, Gáj-Gáj. To ja môžem len schvaľovať. Ako, dúfam, že sa jej to podarí. Ja dúfam, že sa jej to nepodarí. Megőrült. Pesgőt mondtunk? Hát, 2 is. Jó hely ott a minél olcsóbb. Mondod? Tudja meg, hogy mi az. Nem hinném. Esküvő, mikor lesz esküvőnk? Mikor lesz keresztelő? Ha mindenki egy kilométeres körzetében lakna. Kalkuláčku. Jó polgármester lenne. Azt ne.
Ennek akkor vége lesz. A Józsinak. A családnak. Hallottam már, azt hiszem a Magyar Kommunista Párt jelöli. Volt ilyen, azt hiszem. Egy időben ezt lebesgették, nem tudom igaz-e. Volt ilyen sztori, igen. Nem lenne rossz, mert akkor Józsi lenne a First Lady. És szerintetek akkor hány éves a Zsuzsa? Én szerintem olyan 60. És hány évig kéne még élnie? 2-3? Várj. Hello Esmi, üdv Svédországból! Nagyon boldog 60. születésnapot kívánunk, sok erőt, egészséget. Boldogságot, kitartás az Espához. Nagyon jó szórakozást más, reméljük, hogy nagyon jó a buli. Sajnáljuk, hogy nem leszünk ott, de ne feledd, cörög és vibrális!